Sziasztok izomvadászok, üdv az új videóban! A mai videó viszonylag sokáig meg volt már tervezve, vagy egy hónapja kezdtem azzal, hogy ráértem a MyProteinre és kérdeztem, hogy nem akarják-e támogatni az ötletem, ami pedig az, hogy csinálok egy fitness tesztet Magyarországon, tehát így felteszek néhány kérdést embereknek a városban. Nagyon kíváncsi voltam rá, hogy mi jön ki belőle. Épp azon vagyok, hogy összevágom. Az a baj, hogy nagyon sok klipet a város közepén vettünk fel, ahol nagyon zajos volt, és így sajnos nagyon sok klipet ki kellett vágnom, mert az egyszerűen már fájdalmasan hangos, és az egyszerűen nem ide való, ide minőségkel. De most mielőtt itt még sokkal többet beszélnék a videóról, egyszerűen kezdjük is. Láthatjátok, hogy egy csomó fehérje brownie, hogy ezzel mit csinálunk, azt mindjárt meglátjátok. Szóval találtunk egy embert, aki belemegy, és mit gondolsz, hányszor tudod magad felhúzni? Hát biztosra egy ötöt mondjuk. Ötöt? Aha. Jó. Akkor menjünk át, nézzük. Az reményt. Ezzel beérem. Az a kérdés, hogy veled kezdjük, mit reggeliztél? Én reggelire vonalkonzervet ettem. Na, tök jó. Ah, hazudni nem szabad, úgyhogy... Na, vécig. Hát én ma 4 tojást reggeliztem tükörtojás formájában. Ennyi? Egy szelet kenyérre. Egy szelet kenyérre. Pirítóssal és zöldségekkel. Nem, hát ha normálisan nézzük, akkor egy pizzaszelet. Pizzaszelet. Meg egy pogácsa. Hát még tippelned is kéne, hogy az kb. Hány gram fehérje összesen. Mm-hmm. Hát mondjuk 20. Nagyon finom volt, de hogy hány gram fehérje lehetett? Kb. 22 gram. Valószínűleg összesen olyan 40 gram fehérje volt. 29 gram fehérje. Szóval egész jól satszolt el, de még ennél több is. Na, szóval volt pogácsa? Pogácsa, igen. XL. Pogácsa XL. Meg kb. Volt egy energéta. Az nem tudom mennyi hát számít. Meg ott, az abban nincs fehérje. Szóval... Próbált megérni. Próbált megérni. Hát igen, összesen a kávéval együtt az olyan 20 gram fehérje, ahogy satszoltam. Ez nem sok. Hát nem éppen sok. És neked? Én még nem reggeliztem, csak 2 kávét, de nálam van a leendő reggeli. Ehhez mondani kell, hogy 2:30 van már délután. Vannak itt ilyen fehérje brownie. Én sosem próbáltam. Hát akkor most itt a lehetőség. Köszi, még egyet. Akkor nektek is köszi, hogy részt vettetek, és kaptok ilyen fehérje brownie. Wow. Abban van 23 gram fehérje, szóval az még kicsit feltudom. Egy után meg is jól menni. Igen, kérem. Mit satszolsz, hány fekvőtámaszt tudsz megcsinálni egyben? Hát így. Egy húzamban, így szerintem a 20 mindenben. Akkor most nem csak kérdés kell, hanem meg is kéne csinálni. És még menne? 21, és még menne több, az látszik, hogy menne több. Maradjunk ennél. Azért az LT-nél fittek az emberek. Igen. 7:30-8, király, akkor köszi, hogy részt vettél. Neked az a kérdés, hogy figyeled el táplálkozásod? Igen, szoktam rá figyelni. Szoktad, és... Tudod, hogy mennyi fehérjét vittél már be ma? Igazából a pontos számokat nem. Arra próbálok figyelni, hogy egészséges alapanyagokból legyen. Adhatnál neki egy protein szeletet mondani, hogy a sport után jöjjön a protein. Nehezebb ez a videóforgatás, mint gondoltam, de izomvadászként szeretjük a kihívást, ezért nem állunk meg. Annyi embert megkérdezünk, amennyit csak lehet. Az a cél, hogy ne maradjon egy fehérje brownie sem, és kb. Még a fele megvan. Szóval még jó sok embert meg kell kérdezni. Itt vagyunk a parlamentnél, folytassuk a munkát. Ti belemennétek fekvőtámasz kérdésre? Jó. Nagy felkészülés. Tudod, mit beszállok.
Szóval a kérdés, hogy szerinted mennyit bírsz? 40. Oké, és te? 30. 30? Jó. Valaki számol, lányok? Jó. Oké, akkor tőlem már mehet. Nekem már kezd égni a mellem, akkor köszönjük. Kell egy kis energia forgatás közben. Nekem az lenne a kérdés, hogy mi a kedvenc édesség? Nekem a Milka Csoki. Milka Csoki? Lace chips. Nálam szintén a Milka Csoki. Nekem a gumicukor. Ezt meg tudod fogni? Uh-huh. Kapattok most ilyen fehérje brownit. Az valamennyire sok is. Szóval nektek az lenne a kérdés, hogy tudjátok-e mi az a tárogatás? Nem. És Sacra, mit mondanátok, mi az a tárogatás? Valami kondigéppel, valami én arra tippelnék. Jaj, valami ilyesmi. És akkor ott mit kell csinálni a kondigéppen? Vagy ki kell nyitni így a kezedet, vagy a lábadat, és úgy, én valami ilyesmire. Egész jó ide. Mm. Eszembe jutott egy további ötlet, az pedig az, hogy megkérdezzük az emberektől, hogy mi a rekord a fekvő támaszokban. Én úgy tudom, hogy, és azt nekem is nagyon nehéz volt elhinni, valami 10 000-nél több egyben, tényleg életemben nem gondoltam volna, most be is írjuk Google-ba. Szóval szünet nélkül a rekord, tényleg megállás nélkül úgy egyben 10507. Senki nem fogja tudni. Arra történik valami, hangos zene, meg kell nézni. Most viszonylag halk, jó? Igen. Most már nem. Neked az lenne a kérdés, hogy mit satszolsz, mennyi a rekord a fekvőtámaszban megállás nélkül? Nem tudom, én olyan 100-ra tippelnék. I don't know, but I think it's 250. 250? Szerintem 120. 120? Uh-huh. Szünet nélkül szerintem egy ilyen 350-420 elközé satszolom. Szóval 420 max? Ja, 420 max. A hivatalos rekord az 10507. 10507. 10507. Wow. 10507. Állítólag ez a csávó egy kézen is nyomta közben, hívott egy kávét. Kapsz meg ilyen kis ajándékot. Nekem is kell fehérje. És vissza is ért, mi volt ez? Vissza is értünk Németországba. Ami nagyon feltűnt a felvételeknél az, hogy szinte senki nincs hozzászokva kamera előtt beszélni. Szóval kérem, hogy most senki ne írjen itt valami gonosz kommentet az emberekről a videóban. Még egyszer mondani szeretném, hogy köszönöm mindenkinek, aki részt vett. Nagyon motivált vagyok, sok az energiám, nagyon kedvem van tovább és tovább csinálni videókat. Viszont nekem feltűnt, hogy kicsit elterjedtem az útról. Amikor kezdtem a csatornát, emlékszek, hogy egy bizonyos stílusú videókat akartam csinálni, azt annót csináltam is, ha visszanézitek a régebbi videóimat. Célzottabban a fitnessről szóltak, célzottabban egy bizonyos témáról, és oda-vissza szeretnék jutni. Ne ijedjetek meg, ez nem rosszat jelent, egyre jobb és jobb lesz a minőség, legalábbis dolgozok rajta, hogy egyre jobb videókat hozzak ki. És akkor itt be is fejezem a videót. Még írjátok a kommentekbe, hogy ti milyen kérdéseket tettetek volna fel az embereknek a városban. Hát ha lesz egy második rész is ennek valamikor. És akkor köszönjük, hogy végignézted a videót. Tudjátok mit? Csinálok még egy kis kihívást. Nézzük meg, hogy meg tudjátok-e csinálni a 300 lájkot. Kíváncsi vagyok, osszátok meg a videót barátokkal, hogy elérjük a célt. Találkozunk a következő videóban. Na csá! Ez valahogy fura volt, a bal kézzel még sose csináltam. Na csá!